Tóth István, a Jobbik EGRI önkormányzati képviselője tartott sajtótájékoztatót az M25-ös autót építése kapcsán. A képviselő hangsúlyozta, kitölteni a Habis László által kezdeményezett internetes petíciót, ami az eredeti nyomvonal megvalósítását támogatja. Sajtótájékoztatót hívott össze az épülő M25-ös gyorsforgalmi út kapcsán Tóth István jobbikos önkormányzati képviselő. Kérdéseit három pontban fogalmazta meg. Először arra keresett választ, hogy a június 22-i közgyűlésen miért nem engedélyezte a pénzügyi és ügyrendi bizottság elnöke napi rendelőti felszólalását a gyorsforgalmi úttal kapcsolatban Földvári győződékes képviselő számára. Valamint tisztázni szerette volna magát egy névegyezés kapcsán. Az EGRI Fidelitás sajtóközleményében megnevezte a füzesabonyi Tóth István jobbikos képviselőt, akinek a földjei érintettek a közlemény szerint az M25-ös nyomvonalán, de sajnos sok orgánumban nem közlik, hogy a füzesabonyi jobbik elnök az érintett és nem az EGRI önkormányzati képviselő. Csak a Tóth István név azonos. A minap is megkerestek, hogy esetleg én vagyok-e érintett ezzel a Föld Panamával vagy Föld Mutyival kapcsolatosan. Én határozottan kijelenthetem, hogy nekem semmilyen földterületem nem húzódik az M25-ös nyomvonalán, nem vagyok érintett, nem is van olyan területem, ami érinthetné a tudomásom szerint az autópálya nyomvonalát. Tóth István önkormányzati képviselő a sajtótájékoztatón elmondta, szívesen kitölteni a Habis László polgármester által indított internetes petíciót, ami az eredeti nyomvonal megvalósulását támogatja. Hangsúlyozta, szeretné, ha megépülne az M25.